Nagyon nagy szeretettel köszöntünk mindenkit újra itt a Lap Timingban, Balatonparkos műsor lesz. A fiúk egyik kedvenc autójával, egy barátjuk 993-as törpapának nevezett világos kék színű Porsche-val fognak menni ezen a héten a versenypályán, a hosszú pályán, Balatonon, ami hát valami kevéssé alkalmas arra, hogy ez az autó menjen rajta, de hát nekünk ezt is meg kellett próbálni. Ez vár rátok a mai nap, mert ne menjetek sehova, már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi. A modellautóbázis. Ahogy a felvezetésben is mondtam, imádjátok ezt a kocsit, és szerencsére Mikinek köszönhetően már többször is vezethettétek. Amikor azonban szóba került, hogy jön ez az autó a Balatonra, én azért egy kicsit be voltam szarva, hogy ez vajon bírja-e, és amikor hozták Mikiék, és üvöltve közölt, hogy ki kell nyomni a szemét, és ő is pályázik vele, akkor mindig egy kicsit így megnyugszom, hogy ha a tulaj nem normális, akkor oké. Mégis hogy vártuk ezt a kört? Hát, hogy a kört sehogy, mert tudtam, hogy nem megy gyorsan, viszont az, hogy újra mehessek vele, azt meg igen, mert igazából szerintem csak azért szeretjük, mert ez még az igazi klasszikus vezetési élményről szóló autó minden elemében. Tehát, hogy ebben tényleg gyakorlatilag mindent megkapsz, ami mondjuk egy nagyon régi sportkocsiba lehetett. Ugye ez egy 993-as RS, bár nem igazi RS, tehát ez egy replika épített, de tényleg minden csavarjában olyan, mint egy RS. Úgyhogy hát egy csodálatos autó, tényleg a Miki egyfolytában szervizelteti, tehát hogy pályázik vele, nagyon nagy ilyen külföldi túrákat nyom vele, imádja ő is. Ugye egyetlen egy nem széria RS tartozék van benne, vagyis kettő, mert a bal oldali, meg a jobb oldali ülés. Ugye ez egy később generációs Porsche-ból való, de pont azért van benne, mert az még jobban tart, mert igazából ezekben az egyetlen gyenge pont az volt, hogy nem volt benne ilyen elég jól tartó ülés, tehát amit az autó tud, ahhoz képest a sportülésben így csúszkáltál benne, és ez meg ugye pont meg van csinálva, hogy még ez se legyen. Úgyhogy egy zseniális kis autó, ugye ez még a léghűtéses korszak, tehát az utolsó, valaki nem annyira a Porsche-ban nincs képbe, ugye az utolsó olyan generációs 911-es, amiben még a léghűtéses motor volt, emiatt a hangja is teljesen más, úgyhogy minden olyan igazán ezek az régi szép időket hozza fel, és amúgy meg marha jó vele menni, és nem is lassú, ez majd gondolom kiderül. Technikailag, Jani sok mindent elmondott, de azért technikailag még mondjuk egy-két számot róla, Csabi. Mondjuk. Nem tudom, nem is emlékszem már pontosan. 300 lovas egy ilyen. Igen? Aha, ez a motor, ugye az RS-ben 300 lovas a motor. Wow. Hát ugye most ezekben már általában egy felújításon átesett vagy épített motorok vannak. Persze. Hogy az most pontosan 310 vagy mennyi? 6 fokozatú kézi, az biztos. Igen. Hátsó kerékhajtás. Ez egész valószínű. Minimális elektronika. Hát konkrétan nulla. Hát ABS. Igen, az volt. Itt ti voltatok az elektronika. Jó, igen. Csabi ment vele először, akkor nézzük meg, hogy mit tudott. Wow! Micsoda vezetési élmény.
Akkumulátor, papa! És 6-ost is kapcsoltunk. Csabi, egy ilyen kocsiból csak mosolyogva lehet kiszállni? Szerintem igen. Még pályán is. Még pályán is, abszolút. Milyen a kör? Nézd, nyilván mentünk már gyorsabban, de nem is ez volt a kérdés, de a vezetési élmény, amit ad, meg ez a nagyon jó kis közvetlen váltó, meg a fordulás az meglepően nagyon gyors. Tehát, hogy a tapadás nagyon jó volt, és egyenesben is nagyon kellemesen megy, tényleg a 997 is közel áll a szívemhez, de ez még nagyobb élmény vezetni. Ugye folyamatosan nőttek a 911-esek méretben, ez még egy igen könnyű változat, ezt itt bármennyire is érezted? Abszolút, igen, annyira könnyedén fordul, meg áll meg erőködés nélkül, tehát teljes mértékben. Hát szerintem ez fele olyan súlyú körülbelül, mint az Ioniq 5-en, ami múlt héten volt, vagy nem tudom mikor, de hogy hozzávetőlegesen fele akkora a tömege szerintem, hát azért az érződik. Az, hogy ez gyakorlatilag egy youngtimer autó, és mégis ki lehet hozni versenypályára, a tulaj boldogan, hiszen ő is pályázik vele, azért az kevés márkának kevés autója mondhatja el magáról, hogy így lehet neki csapni ilyenkorú autóknak. Hát a Porsche már akkor is Porsche volt, úgy tűnik, és ez azóta se változott, úgyhogy megdöbbentő látni ezt és megtapasztalni, nagyon nagy élmény volt. Mondom az eredményt, 1.47.657, 196 km/h szakítási sebesség, ami a kocsi korához képest szerintem nem olyan rossz, és amit Jani is említett már korábban, azt azért lehet végig hallani a kör alatt, hogy tényleg azért csodálatos a hangja, és még te is a rajt után rögtön egy ilyen wow-val jelzett, hogy jó, hát azért ez a régmúlt, de óriási. Régmúlt, igen, de a vezetési élmény az nem feltétlenül a stopper által egyenértékű, tehát hogy úgy értem, hogy ami gyorsabb, az nem biztos, hogy nagyobb vezetési élményt ad. Hát ha így néznénk, akkor a villanyautók lennének a legnagyobb vezetési élményt adó autók, mert egyenesen úgy mennek, mint a pokol. De igazándiból ugye hiába ez az autó lassabb, de nézd meg, váltogatni kell, meg vezetni kell, meg tényleg minden mechanikusan működik, és van visszajelzés, kicsi, kompakt, könnyű, nagyon nagy élmény. Persze egy szívómotort vezetni az megint más, mint egy ilyen modernkori turbomotort, úgyhogy igen, wow, abszolút. Tehát nagyon megértem, hogy Amiki az autó tulaja ennyire imádja ezt, és hogy ennyire szeret vele pályázni. Mert ugyan nem ő a pályanapok királya a sebességbe, meg nem az övé lesz a top speed rekord egyik szakaszon se, de hogy a legnagyobb mosoly az övé lesz, arra nagy esély van. Ahhoz képest, hogy mennyire szervizeltetve van a kocsi, és hogy lehet neki így nyomni, azért 3-asból 4-esbe, én tudom, hogy mindkettőtöknél, de nálad is azért a szinkron hangját azt lehetett bőven igen, hallani. azt mondta előre, hogy ott a váltónál, ott abban a váltásnál előfordulhat ilyen, ne foglalkozzunk vele, ez ilyen, csináljuk, majd legközelebb megnézik. Hát ugye igen, egy ilyen autót, hogyha használsz, akkor folyamatosan azért van arra igény, hogy szervizelve legyen. Nem azért, mert gyenge, vagy nem bírja, tehát bírja a kiképzést, de hát ugye korából fakadóan előbb-utóbb ez azért elfárad, úgyhogy de cserébe így is működik meg, úgy igazándiból ez nem befolyásolta a köridőt semmilyen szempontból. Csabi végig egy nagyon kedves félmosollyal ment a körön, ebből is látszott, hogy mennyire élvezi ezt a sztorit, de vajon mit tudott János ellene, nézzük meg. Kényeztesse autóját profi módon. A patyolatauto.hu webáruházban elérhetők csúcsminőségű vízlepergető bevonatok, rozsdaoldók, felnitisztítók házhoz szállítással. patyolatauto.hu. Látogatószámlálás, látogató analitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal Az Xperionton.
A Törpapával mentél már Kakucson, és Csabi is nagyon-nagyon dicsérte, hogy ez még egy vezetést igénylő autó, és tényleg csoda. Neked milyen élményeket ad itt a Balatonon? Hát ugye nagyon gyenge ide, ezt ki kell mondani, de hát majd a 300 ló körüliekhez kell érni gyakorlatilag. És ugye ez gyakorlatilag egy veterán autó már. Tehát, hogy ilyen szempontból, de hogy így lehet vele menni, sose hiszem el, meg hogy ennyire jó vezetni. Tehát azt is bevallhatjuk szerintem, hogy ez a mai napunknak a zárása volt, és nekem ez pont egy megfelelő zárás volt, mert gyakorlatilag szerintem a 4. vagy 5. kanyartól, úgyhogy már a felvezető körtől is azért viszonylag nyomtam, hittem el, hogy még mindig lehet még gyorsabban beengedni a kanyarokba. És félelmetes, hogy még mennyire jó ezt az autót vezetni, és a váltója meg minden olyan természetesen működik. Ugye ebből a generációból GT3 még nem létezett, tehát a 996-tól, ugye, ami ezutáni attól jött a GT3, tehát akkor az RS volt a legdurvább, és azt kell mondanom, hogy zseniális. Ugye ez még léghűtéses, tehát hogy ez még minden, kicsit balra van, vagy jobbra vannak a pedálok, más a pedáloknak az útja is, tehát tök hosszú úton kell minden, tehát szokni kell, de akkor is iszonyat. Tehát a kormányon, ami visszajön érzés, meg az egész kanyarstabilitás eleve kicsi, tehát egy nagyon-nagyon jó kocsi. Csabitól azt kérdeztem még, hogy ebben az időszakban még a súlya is egész vállalható volt, és ami itt azért segíthet. Igen, hát ugye ezek a 911-esek még nagyon picik voltak, tehát itt azért ez a kicsi tömeg, ez még érződik minden egyes kanyarba, és pont ezért van az, hogy szerintem lehet, hogy még mindig ennél is bátrabban lehetne befele menni a kanyarokba, mert egy helyen a féktávon megmozdult, akkor is egy pillanat alatt meg lehet fogni, tehát hogy nagyon kezes bárány, tehát tök jó autó. Úgyhogy hát igen, a Mikit szerettem nagyon, hogy aki ezt is hozta, meg a GT3-ast is, a 997 az hát 2-vel ezutáni. Úgyhogy mind a két autó zseniális, azt gondolom a maga nemében. Hát ezt úgy, hogy ez kaphatna OT-rendszámot is lassan, az... Ahhoz képest itt a pályán rugdossátok neki. Igen, és először ugye ezt is a Mikinek mondtuk, hogy hozzá a GT3-ast, és mondta, hogy de hát ez is. És tényleg, tehát hogy nem csalódás, tehát hogy végig ugye a második kör végén is ugyanúgy működik benne. Minden fog, a fék nagyon hamar megáll, tehát hogy minden egy szuper benne. Az időeredmény 1.48.844, tehát az eddigi legnagyobb különbség kettőtök között az összes autót nézve, és ezt a különbséget egyébként János a második szektorban kapod meg, mert az első szektorban még versenyképes 1,5 tizeddel vagy csak lemaradva, de ugye van egy komolyabb megcsúszásod a sikánban, aminek gyakorlatilag azért a bemeneténél is megkeresztbe álltál, és onnantól nagyon rosszul jöttél ki a 10-esről is, ezáltal csak 190 km/h a szakításod, tehát 6-tal lassabb, mint Csabié. Tehát odáig rendben voltál, de igen, én is láttam a belsőn, hogy itt már azért fizikailag nem voltál toppon. Hát mondhatjuk így is. Ugye már közben is mondtam Csabinak, hogy ugye egy napon sok autóval megyünk, és pár autót ugye úgy ültem bele, hogy kb. 60 fok volt bennük. Ugye a tulajok direkt kikapcsolják a légkondit, mert hogy még azt a 600-ból azt a 10 lovat se vegyük le. és nagyon melegen volt, ugye nem ittam. És itt is ugye, amikor elindultam, még hogy meg volt bennem a rajtnál az a hát kezdeti lelkesedés, bár úgy nézek ki már, mint akit megvertek kb. Ugye vízzadt a póló, meg lóg rajtam mindent, tehát már éreztem, hogy nem vagyok magamnál, de próbáltam koncentrálni, hogy azért a Miki előtte mindig így pushol, hogy de forgass neki, és hagyj, üssed neki, és minden kibírja minden, így menjél vele gyorsan. De aztán kb. A 2-es kanyarban már éreztem, hogy nem tudok annyira figyelni, meg így koncentrálni, mondom, ezt valahogy éljük túl, mondom, meg nehogy véletlenül mellé váltsak, vagy stb. Úgyhogy utána már nem lepett meg, hogy megcsúszok egy-két helyen, tényleg úgy volt, hogy már valahogy vergődjek végig. Nem is forgattam egyébként, ha hallogatod a hangját, nem is forgattam addig. Próbáltam egy ilyen túlélős kört menni, hogy ne feszüljek rá semmelyik kanyarra se. Így is hatalmas élmény vele menni, sőt szerintem ugye hosszú távon így szabad velem csak menni, hogy azért elhagyja azt az utolsó 500 fordulatot, meg nem sietsz a váltásokkal. De tök kontrasztos, mert ugye a Mikinek a másik autójával mentünk néhány hónapja. Ugye abba gyorsan váltogattam, mert akkor még jó voltam, itt meg már lassan váltogattam. Egyébként az is érdekes, hogy spórolsz Csabihoz képest az első szektorban is, mert ő nagyon sokszor visszahúz másodikat, hanem a harmadikba hagytad, és a különbség láthatóan ott még nem óriási. Úgy látszik, Janinak ez a léghűtés kevésbé vált be, mint az autónak. Nekem kellett volna léghűtés, csak több. Igen. Akkor már tényleg.
Összehasonlítva a többi korábban használt autónkkal, a 196 az egyébként nem a leglassabb szakítási sebesség, mert a 350Z és a Yaris GR is lassabban ment a szakításoknál. Mondjuk a Yaris GR egyébként meglepő. Az meglepő, igen. A 350Z az nem feltétlenül meglepő, de nyilván pár kilométerről beszélünk, tehát ilyen 190. Pedig az is azért 300 plusz lóerő. Igen. A 350Z és azért ilyen sportautó. Igen. A Yaris GR meg azért meglepő, mert hát ugye az egy hype-olt valami, és turbomotoros, összkerekes. Egyébként a körön a Yaris GR már 3 másodperccel gyorsabb, tehát a szakítási sebesség nem feltétlenül tükrözi azt, hogy kanyarban mennyivel tudott, meg mondjuk az összkerékével rajtban. Egyedül a 350Z-t tudja megverni a törpapa 2/10-del. Tehát egyébként az is azt gondolom, hogy szép eredmény, de hogy érdekes, hogy a Yaris GR igen lassabb nála a szakításban, de gyorsabb nála jóval össztempóban. Hát, mert a Yaris GR pont olyan erős volt, hogy bármilyen kanyarban, amikor már kigyorsítanak, akkor le kell padlózni, azt az összkerékkel kihúzza. Azért mondjuk élményben kettő az igen, teljesen. Nem, hogy egy oldalon, de egy könyvben sincs. Hát meg ugye olyan szempontból is érdekes ez a szállítás, hogy a előző részben ugye az M2-essel mentünk, és nekem például ami az első 2 kanyarban úgy igazából feltűnt, hogy valahogy olyasmi érzésem volt, persze jóval kevésbé, mint ami a Ioniq 5N után én a 911 GT3-mal mentem, és hogy mennyivel könnyebb a kanyarokba bemenni, és ezzel is egy új generációs M2-eshez képest így fordult befelé, és igazából szerintem sokkal bátrabban lehetett volna még bemenni, mert annyira könnyű, és én könnyeden mozog, hogy sokkal bátrabban lehetne menni, csak tényleg az ember nem hiszi el a mai modern sportkocsik, ez a 1,5 tonna, meg a felettiből átülsz egy ilyenbe, igen. Örül, amelyik másfél. Örül, átülsz egy ilyenbe, és nem hiszed el, hogy itt milyen tempókat lehet befele menni, tehát hogy tényleg fantasztikus szerintem, attól függetlenül, hogy a köridő nem annyira acélos. Én azt gondolom, hogy azzal sincsen semmi probléma, hiszen nem a leglassabb autó, és azért az a korához képest meg abszolút csodálatos. Rangidős. Ennyi. Ezek voltunk mára, köszönjük, hogy itt voltatok, kövessetek bennünket Insta, Facebook, YouTube, TikTok, és jövő héten jövünk Akucsról, akkor is tartsatok majd velünk, üdv mindenkinek, sziasztok! A megújuló Hungaroring első és egyetlen versenye az International GT Open lesz az F1 előtt idén. Újra testközelből élvezhetitek a GT3-as autók csatáit, többek között korábbi DTM bajnokkal és magyar versenyzőkkel is a mezőnyben. 3 különböző formautós kategória is tiszteletét teszi, és a Porsche Cup Benelux futamait is élvezhetjük július 5-én és 6-án a Hungaroringen. Jegyek már kaphatók a gpticketshop.hu oldalán. Modell és hobbi, a modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.